Mi lenne, ha azt mondanám, hogy minden, amit magadról hiszel, téves? Képzeld el, hogy életed évtizedeit azzal töltöd, hogy küzdesz, igyekszel, próbálsz bizonyítani magadnak csak azért, hogy felfedezd, hogy a valóságod átalakításának valódi kulcsa mindig is benned volt. Ma belevetjük magunkat egy olyan önfelfedező utazásba, amely megkérdőjelez mindent, amit eddig magadról tudni véltél. A nevem Katalin, és feltárom Neville Goddard mélyreható tanításait, amelyek szó szerint újra tervezhetik a létezésedet. Sokan egész életükben célt, identitást és kiteljesedést keresnek, de mi van, ha a válasz mindig is benned volt? Neville Goddard forradalmi dolgot tanít nekünk: az igazi identitásod nem a neved, nem a tested, nem a múltad. Ez az én vagyok, egy isteni szikra, amelynek hatalma van arra, hogy valóságod minden aspektusát alakítsa. Mielőtt tovább mennénk, szeretném, ha tennél valami fontosat. Csukd be a szemed egy pillanatra, és belsőleg válaszolj nekem, ki vagyok én? Ki vagyok én a nevemen, a történelmemen és azon túl, amit tanítottak nekem? Amit ma megosztok veled, az nem csak egy újabb vonzás törvénye videó. Ez egy gyakorlati útmutató ahhoz, hogy újra felfedezd, ki is vagy valójában, egy végtelenül erőteljes lény, aki képes pillanatról pillanatra megteremteni a valóságodat. Készülj fel egy olyan utazásra, amely megkérdőjelez mindent, amit eddig magadról tudni véltél. Mert ma olyan átalakító tudást fogsz felfedezni, amely teljesen újré definiálhatja az életedet. Készen állsz erre az önfelfedező és megnyilvánulási utazásra? Akkor gyerünk! A legtöbb ember nagy illúzióban él azzal kapcsolatban, hogy kik is ők valójában. Úgy tekintenek magukra, mint csupán egy fizikai testre, gondolatok halmazára, vagy annak tükörképére, amit mások mondanak róluk. És ezzel azt érik el, hogy önmaguknak egy olyan változatára korlátozzák magukat, amely messze van az igazságtól. Meghatározta már magát valaha a munkája alapján? Vagy talán a társadalmi státuszod alapján? Érezte már úgy, hogy az identitása ahhoz kötődik, hogy mit vár el öntől a társadalom, vagy mit mondanak önről a barátai és a családja? Ha igen, akkor lehet, hogy hamis identitásban élsz. Igen, egy olyan identitás, amely külső elvárásokra épül, és nem arra, hogy ki vagy valójában. Ezzel a valósággal a legtöbb ember szembesül. Aszerint élnek, hogy mit hisznek magukról, de valójában aszerint élnek, hogy mások szerint milyennek kellene lenniük. És ez állandó konfliktust okoz, mert soha nem érzik magukat igazán kiteljesedetnek, soha nem érzik magukat békében, mert nem azok, akik ők valójában. Neville Goddard, a megnyilvánulás és a vonzás törvényének mestere valami alapvető dologra tanít minket: valódi identitásunk nem a testünkben, nem mások tapasztalataiban vagy véleményében rejlik. Valódi identitásunk az én vagyok, a tudatosság, amely megteremti a körülöttünk lévő valóságot. Ez azt jelenti, hogy annak lényege, hogy kik vagyunk, nem korlátozódik arra, amit látunk, amit teszünk, vagy amit mások mondanak rólunk. Az én vagyok az az isteni tudatosság, amely benned lakozik, és amelynek hatalma van arra, hogy formálja és megteremtse a valóságodat. De itt van a nagy probléma: ha nem tudod, ki vagy valójában, hogyan tudod manifestálni, amit szeretnél? Hogyan tudsz teljes életet teremteni, tele célokkal, ha egy hamis identitásban ragadtál, amely nem tükrözi lényed valódi lényegét? E megértés nélkül elkezdesz cselekedni és reagálni a külső körülményekre, ahelyett, hogy a saját valóságodat belülről kifelé teremtenéd. Elveszel, irány nélkül, tisztánlátás nélkül. Akkor a megnyilvánulás csak egy távoli kívánsággá, üres ígéretté válik. És a kérdés továbbra is fennáll: hogyan tudsz céllal élni, ha nem ismered a valódi célodat? Hogyan tudod megteremteni álmaid életét, ha még mindig önmagad egy korlátozott változatában ragadtál? Ez az a konfliktus, amellyel sokan nap mint nap szembesülnek, a belső harc a hamis identitás és az igazi lényeg között, az én vagyok között. És ez az, amiről mélyebben kell beszélnünk, mert csak akkor kezdheted el manifestálni azt az életet, amit valóban megérdemelsz, ha megérted és elfogadod a valódi identitásodat. Most pedig beszéljünk valami mélyről és átalakítóról, az én vagyok erejéről.
Ez az a központi fogalom, amely mindent megváltoztathat számodra. Ha megérted ennek a kifejezésnek a valódi jelentését, akkor kezded felismerni, hogy nem csak szavakat mondasz, hanem kapcsolatba lépsz az univerzum lényegével, azzal a teremtő erővel, amely a valóságodat formálja. A vagyok nem akármilyen kifejezés. Ez minden teremtés alapja. Amikor Mózes a Bibliában megkérdezte Istentől, ki vagy te, a válasz világos és erőteljes volt, az vagyok, ami vagyok. Ez a válasz, bár egyszerű, mély bölcsességet tartalmaz. Isten nem azt mondta, hogy ő egy távoli lény vagy valami elvont dolog. Azt mondta, én vagyok. Más szóval, mindennek a teremtése, a létezés és a megnyilvánulás ereje ezzel az alapvető tudatossággal kezdődik, vagyok. Nos, miért olyan fontos ez neked és az életednek? Mert amikor azt mondod, hogy vagyok, akkor valójában a benned lévő teremtő erővel kapcsolódsz össze. Ez a kulcsa mindennek. Az én vagyok nem csak annak megerősítése, hogy ki vagy, ez annak megerősítése, hogy mit teremtesz most az életedben. Ha például azt mondod, gazdag vagyok, egészséges vagyok, szeretve vagyok, és ezeket a megerősítéseket igaznak, meggyőződéssel érzed, akkor elkezded a valóságodat e szavak szerint alakítani. Ezeknek a megerősítéseknek az ereje abban az érzésben rejlik, amit beléjük fektetsz. Amikor érzed ezeknek a szavaknak az igazságát, akkor aktiválod a megfelelő rezgést az univerzumban, és elkezded látni, hogy ez a valóság megnyilvánul körülötted. Neville Goddard pontosan ezt tanítja nekünk. Amikor azt mondod, hogy vagyok, nem csak szavakat mondasz, hanem megerősíted isteni identitásodat, és ezzel megteremted a világot magad körül. Ez a tudatosság, a teremtés ereje benned van, és csak arra vár, hogy tudatosan és szándékosan használd. De mi van akkor, ha negatív dolgokat mondasz magadról? Mi van, ha ahelyett, hogy azt mondanád, hogy gazdag vagyok vagy egészséges vagyok, állandóan azt mondod, hogy kudarcot vallottam, boldogtalan vagyok, szerencsétlen vagyok? Ha igen, akkor anélkül, hogy észrevennéd, megerősíted ezeket a valóságokat az életedben. Ami még fontosabb, hogy te teremted ezeket a tapasztalatokat, mert a valóság követi az általad hordozott gondolat és hiedelem mintákat. A korlátolt gondolkodásmód csak megerősíti az életed korlátozott szemléletét, ami miatt a hiány és a vereség narratíváiba ragadsz bele. Minden alkalommal, amikor negatív és korlátozó gondolatokkal azonosulsz, újra megerősíted magadban ezt az identitást, és következésképpen még több ilyen tapasztalatot vonzol az életedbe. Most azt szeretném, ha megállnál egy pillanatra és elgondolkodnál, milyen megerősítéseket tettél magadról mostanában. Mit mondtál arról, hogy ki vagy? És ami még fontosabb, mit éreztél, amikor ezeket a kijelentéseket tetted? Ha eddig a hiány vagy a kudarc helyzetébe helyezted magad, akkor arra kérlek, hogy változtass ezen most azonnal. Ne feledd, a vagyok hatalma a te kezedben van. Amikor elkezded megerősíteni, hogy ki vagy valójában, isteni és kreatív identitásod alapján, a valóságod elkezd megváltozni. És mindez egy egyszerű, de erőteljes vagyok mondattal kezdődik. Most beszéljünk valami rendkívül erőteljes dologról, amit Neville Goddard tanít nekünk, a feltételezés fogalmáról. Neville szerint a valóság nem egyszerűen arra reagál, amit akarunk, hanem arra, amit feltételezünk. Ez mindent megváltoztat. Amikor mentálisan feltételezünk egy identitást, egy valóságot igaznak, az univerzum igazodik ehhez az új látomáshoz, és elkezdi megteremteni a feltételeket ahhoz, hogy az megnyilvánuljon. De mit jelent ez a gyakorlatban? Képzeljük el, hogy anyagi bőségre vágysz, de legbelül szegénynek látod magad. Bár jólétet akarsz, a tudatalattid, amely úgy van programozva, hogy megfeleljen a legmélyebb hiedelmeidnek, hiányt manifestál, mert az elmédben felvetted ezt a szegénység identitást. Másrészt, ha szeretetet akarsz, de úgy érzed, hogy nem vagy méltó arra, hogy szeressenek, akkor tudat alatt a magány és az elutasítás helyzetébe sodrod magad. Amit igaznak feltételezel magadról, azt kezded elvonzani. Ez a koncepció alapvető, mert a valóságunk csak azt tükrözi, amit lehetségesnek hiszünk magunk számára.
Amikor megváltoztatjuk a belső identitásunkat, a körülöttünk lévő valóság is elkezd megváltozni, hogy ezt tükrözze. Egy valós történetet szeretnék elmesélni nektek, hogy ezt illusztráljam. Neville Goddard a saját tanításaiban megosztja egy ember tapasztalatát, aki nehéz anyagi helyzetben volt. Úgy döntött, hogy a feltételezés elvét alkalmazza a valóság megváltoztatására. Elkezdte gondolatban feltételezni, hogy ő már egy jólétben élő ember. Elkezdte elképzelni, hogy már bőségben él, és ami még fontosabb, úgy érezte ezt a bőséget, mintha abban a pillanatban valóságos lenne. Mi történt? Néhány napon belül elkezdte észrevenni a váratlanul felmerülő pénzügyi lehetőségeket, és pillanatok alatt teljesen megváltozott az anyagi élete. Ez mutatja az új identitás felvállalásának erejét, még akkor is, ha a valóság még nem tükrözi azt. Amikor úgy érzed, hogy már az vagy, aki lenni szeretnél, akkor aktiválod a megfelelő rezgést, és az univerzum elkezd illeszkedni ehhez az új frekvenciához. Most arra szeretnélek meghívni, hogy gyakorold ezt magad. Adok egy egyszerű, de erőteljes gyakorlatot. Ma, mielőtt lefekszel aludni, szánj néhány percet arra, hogy mentálisan feltételezd, hogy már az a személy vagy, aki lenni szeretnél. Ha valaki, aki jólétben szeretne élni, képzelje el, hogy bőségben él. Ha szeretett ember szeretnél lenni, képzeld el, hogy szeretet és ragaszkodás veszi körül. Érezd ezt valóságosnak, érezd magad érzelmileg kötődve ehhez a változatodhoz. És csináld ezt 7 egymást követő éjszakán keresztül. Mielőtt elalszol, csukd be a szemed, és mentálisan éld meg ezt a valóságot, mintha már a tiéd lenne. Ez nem csak egy vizualizációs gyakorlat, ez egy feltételezési gyakorlat. A valóságot a sajátodnak feltételezed, és ezzel elkezded megteremteni a megnyilvánulás alapját. Végül pedig képzeld el, hogyan változna meg az életed, ha abból az identitásból kezdenél élni, amit valóban szeretnél. Milyen lenne, ha minden nap úgy élnél, mint az a virágzó, boldog és kiteljesedett ember, aki lenni szeretnél? Hogyan tükröződhetne ez a belső változás mindabban, amit a külső világban létrehozol? Biztosíthatlak, ennek a gyakorlatnak megvan az ereje ahhoz, hogy átalakítsa az életedet. Kezd el még ma, és meglátod, hogy az új identitás felvállalásának egyszerű aktusa hogyan változtathat meg mindent körülötted. Most pedig beszéljünk azokról az illúziókról, amelyek megrekednek bennünket, amelyek megakadályoznak abban, hogy felfedezzük valódi identitásunkat, és azt az életet éljük, amire valóban vágyunk. Gyakran annyira elmerülünk korlátozó hiedelmekben és hamis elképzelésekben önmagunkról, hogy nem vesszük észre a bennünk már meglévő erőt. Az első nagy illúzió az elkülönülés illúziója. Sokan azt hiszik, hogy el vannak választva a vágyaiktól, hogy a bőség, a szeretet vagy a siker messze van, valahol elérhetetlenül messze. Az igazság azonban az, hogy nem vagy elválasztva a vágyaitól. Minden, amire vágysz, már benned van. Az isteni erő, a teremtő erő benned van, és ennek felismerésével kezded felismerni, hogy semmit sem kell kiérdemelni vagy elérni. Minden, amire vágysz, már része annak, aki vagy. Mindössze annyit kell tenned, hogy hozzáférsz ehhez az igazsághoz, és megengeded, hogy megnyilvánuljon. A második illúzió az idő és a várakozás illúziója. Sokan azt hiszik, hogy valamivé a jövőben kell válniuk, hogy várniuk kell egy külső változásra ahhoz, hogy teljesnek vagy kiteljesedettnek érezzék magukat. Az igazi átalakulás azonban most, ebben a pillanatban történik. Nem arról van szó, hogy valamivé válunk a jövőben, hanem arról, hogy ezt az identitást már most felvesszük. Nem kell várni arra, hogy jólétben legyünk, hogy szeressenek, hogy sikeresek legyünk. Ezt az identitást a jelenben is felveheted. Amikor ezt teszed, az idő és a várakozás elveszíti hatalmát feletted, és a változás azonnal elkezdődik. A harmadik illúzió a korlátozás illúziója. Ha azt hiszed, hogy nem tudsz változni, hogy nincs hatalmad átalakítani a valóságodat, akkor ez a hiedelem lesz a valóságod. Az igazság azonban az, hogy korlátlanok vagytok. Az átalakításhoz szükséges erő benned van, és csak arra vár, hogy aktiváld.
Az egyetlen dolog, ami korlátoz téged, az az, amit lehetségesnek hiszel. Amikor megszabadulsz ezektől a mentális korlátoktól, az életed olyan módon kezd kitágulni, ahogyan el sem tudtad képzelni. Most azt szeretném, ha megállnál egy pillanatra, és megkérdeznéd magadtól, mi az, amiről eddig azt hitted, hogy megakadályozhat abban, hogy olyan életet valósíts meg, amilyet szeretnél. Melyek azok a korlátozó hiedelmek, amelyeket talán már évek óta magadban hordozol, és amelyek megakadályozzák, hogy felvedd valódi identitásodat, és elkezdj megteremteni azt a valóságot, amit valóban megérdemelsz? Amikor elkezded megkérdőjelezni ezeket a hiedelmeket, és belátod, hogy nem többek illúzióknál, megteszed az első lépést a szabadság felé. Kezded felismerni, hogy többé már semmi sem köt semmihez, sem az idő, sem a korlátok, sem a közted és a vágyaid közötti elválasztottság. Minden elérhető közelségben van, és az egyetlen dolog, amit tennetek kell, hogy erőt veszitek magatokhoz, és a bennetek hordozott valódi identitásotok szerint éltek. Amikor elkezded alkalmazni ezeket az erőteljes tanításokat, valami elkerülhetetlen fog történni, a régi elméd megpróbál majd ellenállni. Ez normális, sőt, várható. A tudatalattid, amely hozzászokott a régi identitásodhoz és a régi korlátozó hiedelmekhez, megpróbál majd visszahúzni oda, ahol voltál. Kihívja majd, hogy továbbra is higgy a régi elbeszélésekben arról, hogy kik vagytok. Ez többféleképpen is megnyilvánulhat. Kétségek kezdenek bekúszni, tényleg működni fog ez nekem? Félelmek kúsznak be, mi van, ha elbukom? Mi van, ha nem sikerül? Emellett a külső körülmények is kihívást jelenthetnek. Lehet, hogy a munkahelyi vagy magánéleti dolgok nem változnak olyan gyorsan, mint remélte, és ez frusztrációhoz és csüggedéshez vezethet. De ez mind a folyamat része. Ezek a régi elme próbatételei, amelyek megpróbálnak meggyőzni arról, hogy az új identitásod nem valódi. Neville Goddard azonban valami alapvető dolgot tanít nekünk ezeknek a pillanatoknak a leküzdéséről. Azt mondja, hogy az a személy, aki kitart az új feltevés mellett, aki kitart amellett, hogy mentálisan felveszi a kívánt identitást, még az ellenállással szemben is, látni fogja, hogy a valósága elkezd megváltozni. A kitartás a kulcs. Nem számít, mit mond a tudatalattid, nem számít, mit jeleznek az adott pillanatban a külső körülmények. Amikor megtartod a hitedet, és igazodsz az én vagyok igazságához, a valóságod elkezd formát ölteni. Most egy egyszerű, de rendkívül erőteljes gyakorlatot szeretnék adni nektek arra az esetre, ha ez az ellenállás felmerül. Amikor kétséget, félelmet vagy az ellenállás bármely formáját érzed, állj meg egy pillanatra, és mentálisan erősítsd meg újra, az vagyok, aki lenni akarok. Mondd ki ezt meggyőződéssel, érezd, hogy igaz. Ezzel megerősíted új identitásodat, és megerősíted kreatív elméd erejét. Ez a gyakorlat, amelyet minden alkalommal megismételve, amikor ellenállás jelentkezik, segít szilárdan tartani a hitedet. Ne feledd, a régi elme ellenállni fog, de az új identitás, az, aki igazán lenni akarsz, mindig elérhető közelségben van. Ha kitartasz, és mentálisan folyamatosan vállalod valódi identitásodat, az ellenállás csökkenni fog, és valódi változás fog bekövetkezni. Tudom, hogy néha nehéznek tűnhet az út. De ne feledd, te irányítasz. Azzal, hogy megtartod a hitet és kitartasz az új feltevésed mellett, lépésről lépésre megteremted azt az életet, amit szeretnél. Ne állj meg most, az átalakulás megtörténik, és az általad kívánt valóság közelebb van, mint gondolnád. Most pedig beszéljünk valami egyszerű, de rendkívül erőteljes dologról, ami már az ébredés pillanatától kezdve átalakíthatja a valóságodat, a reggeli áhítatról. A napot kezdete döntő pillanat, mert az elméd épp ébredéskor sokkal fogékonyabb, nyugodtabb és nyitottabb állapotban van. Ekkor van lehetőséged arra, hogy az elmédet úgy programozd, hogy megteremtsd azt a valóságot, amit élni szeretnél. Ennek kulcsa pedig egy olyan napi rituáléban rejlik, amely összeköt téged az én vagyok oddal. A következőt javaslom, hogy elkezdhesse. 1. Csendes meditáció, amikor felébredsz, szánj néhány percet arra, hogy összekapcsolódj az én vagyokkal.
Ülj le egy csendes helyre, csukd be a szemed és lélegezz mélyeket. Érezd isteni lényedet, a benned lévő teremtő erőt. Engedd, hogy a béke és a kapcsolódás érzése betöltse lényedet. Ne aggódj a felmerülő gondolatok miatt, csak figyeld meg őket, és térj vissza a középpontoddal való kapcsolatodhoz, a vagyokhoz, amely teremtésed forrása. 2. Erőteljes megerősítések. A meditáció után kezdj el olyan megerősítéseket ismételgetni, amelyek azt az identitást tükrözik, amelyet fel akarsz venni. Ha jóléti ember akarsz lenni, mondd azt, jóléti ember vagyok. Ha egészséges akarsz lenni, mondd, egészséges vagyok. Ha szeretetet akarsz, mondd, én vagyok szeretve. Ismételd ezeket a megerősítéseket meggyőződéssel, és ami a legfontosabb, érezd, hogy ezek a szavak a jelen pillanatban igazak. Ez a feltételezés ereje, azzal, hogy megerősíted, hogy ki vagy, elkezded megteremteni ezt a valóságot az elmédben. 3. Vizualizáció. Ezután képzeld el magad, hogy már a kívánt új valóságot éled. Képzeld el magad olyannak, amilyen szeretnél lenni. Lásd magad egy olyan forgatókönyvben, amelyben már elérted, amit szeretnél. Érezd át ennek az élménynek az érzelmeit, mintha most történne meg. Minél valóságosabbá teszed ezt az élményt az elmédben, annál inkább át fogod vinni a fizikai valóságodba. Ez a 3 egyszerű lépés, csendes meditáció, megerősítések és vizualizáció erőteljes reggeli rituálét alkot. Ha így kezded a napodat, az elmédet úgy programozod, hogy megteremtsd a kívánt valóságot. Összehangolod az energiádat az én vagyokkal, amely mindannak a forrása, amit meg akarsz nyilvánítani. A kulcs itt a fegyelem. Ne csak egyszer csináld meg, és ne várj csodákat. Tedd mindennapos szokássá, és rendkívüli változásokat fogsz látni az életedben. Az egyszerű cselekedet, hogy a napodat összpontosítással, szándékkal és a belső erőddel való mély kapcsolatoddal kezded el lépésről lépésre új valóságot teremteni. Tedd tehát ezt a rituálét mindennapos prioritássá. Szenteld ezeket a perceket annak, hogy összekapcsolódj az én vagyokkal, és vállald fel azt az identitást, amit élni szeretnél. És idővel látni fogod, hogy az életed olyan módon fog átalakulni, ahogyan el sem tudtad képzelni. A felfedező utunk végére értünk, de valójában még csak most kezdődik. Emlékezz erre, nem vagy korlátolt lény. Sokkal több vagy, mint amennyire gondolsz. Te vagy az én vagyok, a kreatív tudatosság, amelynek hatalmában áll a valóságodat alakítani. Az életed átalakításához, álmaid megvalósításához szükséges erő már benned van. Az egyetlen dolog, amit most tenned kell, hogy felvállalod ezt az identitást, hogy azzal a bizonyossággal élj, hogy te vagy saját tapasztalataid teremtője. A kérdés már csak az, melyik identitást választod, hogy mostantól kezdve felveszed. A hiány, a félelem és a korlátozás identitását. Vagy a bőség, a bizalom és a hatalom identitását. A választás a tiéd. A titok az új identitás fenntartásában rejlik, abban, hogy kitartóan kitartasz-e feltevés mellett, még akkor is, amikor a régi elme megpróbál ellenállni. Itt az ideje cselekedni. Amit ma megtanultál, annak megvan az ereje, hogy megváltoztassa az életedet, de csak akkor, ha alkalmazod. Válassza ki most, hogy ki akar lenni. Döntsd el, hogy ebből az új identitásból fogsz élni, és kezd el megtenni a szükséges lépéseket, hogy ez a fizikai világban is megnyilvánuljon. Ha ez az üzenet rezonált rád, ha úgy érzed, hogy készen állsz arra, hogy felvállald valódi identitásodat, és megteremtsd a megérdemelt valóságodat, kérlek, írd meg alább a hozzászólásaidat, én vagyok a valóságom teremtője. És ne tartsd meg ezt a bölcsességet magadnak, oszd meg minél több emberrel, segíts minél több embernek felébredni a bennük rejlő erőre. Ne feledd, az új utad most kezdődik. Az én vagyok benned van, arra vár, hogy megéld és megnyilvánulj. Ne várj tovább, kezd el még ma megteremteni álmaid valóságát.